Nicolas Cage motoros kaszkadőre. Egy bemutatóval kápráztat el bennünket, amit pillanatokon belül elkezd. És hát azt mondanom sem kell, hogy a taps egyáltalán nem zavarja Tapit, tehát nyugodtan nekiméljék a kezüket, jól esik neki, azt mondta, szereti. Egyébként Tamásról még azt elmondom, bár nem szereti, és így menet közben, meg aztán biztos kifejezetten haragudni fog rám, hogy elmondom, hogy Tamásnak volt egy nagyon nagy balesete 2005-ben, az orvosok gyakorlatilag lemondtak róla, újra kellett tanulnia járni, de felépült, és azóta fantasztikus mutatványokkal kápráztatja a mindenkori közönségét, és hát odáig eljutott egy ilyen nagy baleset után, ahogy az előbb arról beszélgettünk, hogy most az egyik legnagyobb hollywoodi produkcióban motoros kaszkadőrként szerepel. Az a helyzet, kérem szépen, hogy embere válogatja és stunt ridere válogatja, de egy-egy ilyen mutatvány nagyjából 1 év, amíg begyakorolja. Nyilván van, akinek ez kevesebb, van, akinek több, úgyhogy úgy tegyék tiszteletüket a tapssal, hogy egy-egy ilyen dolog, amit most Tomi bemutat, abban nagyjából fél év, 1 év munkája van. És hát persze vitathatatlanul, és nyilván erről nem is beszélünk, de azért sok perec. Kisebb, nagyobb, még végre sikerül, bár ezt is azt mondják a stunt rideresek, hogy embere válogatja. Van, aki többet esik, miközben gyakorol, van, aki egyáltalán nem esik. Én megyek oda? Jobb lenne, ha más menne, de szívesen, jó? Ez nem olyan komoly, tehát ezt már egyszer túléltem. Egyébként Tomi 2 motorral dolgozik, ez amivel most itt körülöttem, ez egy 650-es Kawasaki, a másik pedig amivel majd jön, az egy 600-as Honda. Ha hátba vágsz, Tomi, komolyan mondom, és nem ijednek meg, ez igen.